Sziasztok srácok, a mai videóban Fortnite-ozni fogunk, megyek egy szóló meccset, és remélem, hogy megnyerem igazándiból. Azt szeretném mondani, hogy általában hétvégén lesznek videók, de meg még szerdán, de azért próbálok minél többet, mert a többi napon nem annyira érek rá, meg még talán pénteken. Úgyhogy igen, és várható, hogy nem sokan ki fog jönni a tesókkal a Stumble összecsapás folytatása, úgyhogy ajánlom, hogy nézzétek meg majd azt is, meg az első részt is. És szerintem én most Lucky Landingbe fogok ugrani, szerintem. Már rég játszottam, szóval, hogyha nagyon rosszul fogok játszani, akkor ez volt előre. Bocsánat, meg a controller zajokért. Elég rossz az aim. Nem baj. Most pedig mindjárt elindulunk a meccsbe. Igen. És kiugrunk a buszból. És hát ennyi. Még ezen. Nem jönnek annyira sokan ide, de általában nem szoktak sokan menni, viszont most lehet, hogy ez úgy lesz. Jönni fognak, ahogy látom pára, közben nem minél majd elérek odáig. Úgyhogy szerintem inkább itt maradok. És akkor pedig fogunk lootolni. Jó, egy kis semmi. Sosem árt. Shotgun is jó. Kicsit le vagyok fagyva most. Nem tudom miért. Ó, itt egy még jobb shot. Ez a dinamit meg jól jön majd, amikor valaki valamelyik ember távol lesz. Szóval meg felugrani. Na. Amúgy szerintem az lett volna jó, hogyha a Chapter 1-jel, ahogy így visszajön, azzal együtt ki is veszik a falra mászást, a sprintelést, meg az ilyeneket. Ezt is megöltük szerencsére. Úgy még jobban igazándiból a Chapter 1 lenne, mert hát akkor ugye nem volt még se sprint, se falra mászás. De ezt a játék készítőt tudják. Én nekem így legalább jobban tetszett volna. Hát én itt még lootolok. De meglátjuk. Remélhetőleg sokáig el fogok jutni, mert eddig még csak egyszer viktoriztam, azt is sajnos nem vettem fel, pedig szólóban volt, most pedig mennyien harcolnak, pedig az eléggé jó meccs volt. Az elején egy picit bujkáltam, látszik, hogy elég rossz az aimom, nincs lőszerem.
Szóra, hogy nincs. Nem tudom, hogy ez az ember meghalt-e. Hoppá, nem halt meg akkor. Nyaj. Ó, és végre találtam. Kacsát, vagy nem tudom, hogy mondjam. Hunting rifle. Eddig még volt már kezembe, de igazából úgy nagyon azt nem tudom már, hogy szerintem még nem is voltam úgy a kezembe, de ezt nem tudom bizonyítani. Talán egyszer volt egy zöld a kezembe, de annál többször nem volt szerintem. Úgyhogy remélhetőleg így haladok tovább majd most. Mert ez itt is olyan jó kis shotgun, de most inkább pump shotgunt hozok. Nem tudom, hogy merre megy a kör. Oh. Hát ez már egy fokkal nehezebb volt, de nem. Hát valahol erre lesz. Elbújt gyerek. Ha, aki onnan lett. Meg engem. Hoppá! Hát ez elég. Most volt, azt hittem el fogom noszkopolni. Sajnos nem sikerült. Már csak 18-an vagyunk, azt látom. Úgyhogy bemegyek ide. Fellátok egy emberkét. Kire akkor most én rá is. Hopp! Jó! Hát ez mázi volt. Lehet, hogy most meghalok. Nem tudom, kiderül. Biztos, hogy itt volt. Az előbb láttam ott ugrálni a kéket. Csak valami, vagy csak addigra elment az a baj. Lehet itt ezzel, ez itt amilyen van. Ha is látom, hallom is a harcot. Igen. Valamerre ott nagyon megy a harc. Hoppá! Hopp, és el is találtam, viszont ott is van egy ellenfél. És mindjárt megnézem. Először ezt az ellenfelet. Ezt, ahogy látom, ez már tud egy picit építeni. Jobban, mint az eddigiek. Ott tört egy ember. Meg is halt. Nem editál.
Menj már, ez mi volt? Hatalmas Malcolm volt. Nagyon gyorsan ide jönni senki. Mert meg kéne ezt csinálni. Ha most hallja jól hallja. Mondhatom. Hát ez nem jött össze. Uha. Közel volt. Hát ez így eléggé. Erre az ellenfélre viszont rá fogok menni. Hallom eltalálni magát. Uftál. Haj! De ne! Elfogyott az agyam. Nyers van. Ó! Hát akkor ez a videó ennyi is lett volna, remélem, hogy élveztétek. Iratkozzatok fel, hogyha tetszik a videó, és lájkoljátok be. Én Mr. Fejsze voltam. Sziasztok!